Figyelem, figyelem, asszonyok! Megérkezett a szószervásárló. Figyelem, figyelem, asszonyok! Megérkezett a szószervásárló. Itt helyben mindenféle tollakat felvásárolunk. Tunnákat, párnákat, kaszatollat, libatollat, régi használt tollakat, hagyatéktollakat, bárkinek bármilyen toll van eladó, tessenek szólni, vagy kézzel inteni, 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 vagy kézzel inteni. Megérkezett a szószervásárló. Itt helyben mindenféle tollakat felvásárolunk. Tunnákat, párnákat, kaszatollat, libatollat, régi használt tollakat, hagyatéktollakat, bárkinek bármilyen toll van eladó, tessenek szólni, vagy kézzel inteni.